Én kellettem. Nem kellett. Véget ért a mókanára, zárul Miki mókatára. De tetszett? Tetszett. Lányi országban. Elkülönjük az előtt. Szifóztáltak. Kérem szépen, köszönöm mindenkinek a figyelmét, meg a kitartását. Elérkeztünk hát a nap végéhez, a díjugrató versenyszámoknak az eredményi hirdetéséhez. Díjugrató 60-70 cm-es kategóriában szeretném elmondani a nyerteseknek a névsorát. Első helyezettünk, aki 35 másodperc alatt 0 hibaponttal teljesítette a pályát, az nem más, mint Patyi Dóra, Albatros nyelvében. Gratulálunk neki, nagyon ügyesek voltatok. Díjugratás 60-70 cm-en, második helyezett, aki 36 másodperc alatt 0 hibaponttal teljesítette a ugratópályát, ez nem más, mint Felnici Viki, Napsugár nyelvében. Nagyon-nagyon szoros volt egyébként a küzdelem, mert csak egyetlen egy másodperccel maradt le a mezőnkben, így a harmadik helyen 0 hibaponttal Stiga Viktória teljesítette az akadályokat. Gratulálunk nekik is! Aki 38 másodperccel, tehát mindössze egyetlen egy másodperccel futott be később a célba, 0 hibaponttal, negyedikként, az nem más, mint Vaskó Dorina, Matrix nyelvnével. Gratulálok nekik is! Aki pedig az 5. lett ebben a versenyszámban, 56 másodperc alatt teljesítette az akadálypályát, az nem más, mint Bartyik Viki Mokka nyelvében. Gratulálunk nekik, és köszönjük szépen, hogy itt voltatok és részt vettetek ebben a számban. Volt 2 induló a 80-90 centis díjugrató versenyszámban, úgyhogy itt nagyon nehéz volt eldönteni, hogy ki lesz az első, és ki lesz a második. Viszont 39 másodperces idővel futottak be mind a ketten. Egyetlen egy volt a kettő között a különbség, hogy az egyedik 4 hibaponttal teljesítette az akadálypályát, így az első helyen Patyi Dóra Albatros nyelvében. És meghajolt ő is. Tessék, tapsolni. Ennyiszer. Így a második helyre szorult csak Felnici Viki és Napsugár. De időben nagyon ügyesek voltak ők is. Gratulálom nekik is. Kérem szépen egy nagy tapsot. Kettő indulóval az 1 méteres akadálypályát
teljesítették a következő lovasok, közülük is, aki 1 perc alatt 0 hibaponttal zárta a versenyt, így hát ennek a számnak a győztese lett, az nem más, mint Bábel Barbara, Oknod nyelvében. Gratulálunk neki! A küzdelemben hátul maradtunk, 1 perc, 4 század másodperccel és 4 hibaponttal, aki nem más lett másodikként, mint Szilágyi Sándor, Szilágyi. Gratulálunk a díjugratós versenyszámban résztvevő lovasoknak. Köszönjük szépen a bátorságotokat, hiszen nem volt könnyű dolgotok, amiatt, hogy eső volt, így hát a pálya csúszott meglehetősen. Nagyon szépen köszönöm, hogy részt vettetek a versenyben, indultatok és ügyesen szerepeltetek, és nem utolsó sorban köszönöm szépen a kedves szülőknek, a vendégeknek, hogy itt voltak, és megtiszteltek bennünket a jelenlétükkel. És az estéhez pedig szép folytatást, és a télapóhoz is, hát ha még arra jár. Úgyhogy mindenkinek jó pihenést kívánok, jó éjszakát. És hát, hogyha itt lesztek még, akkor további jó időtöltés nektek. Köszönöm szépen a figyelmet. A nyertesektől pedig kérnénk szépen jobb kézzel egy kört. Ügetésben. Tartsatok távolságot, és akkor mehetek. És az elején van. Várjatok már, az elején van egy kicsit. Igen. Még egy kört, jó? Elindul. Ez az. Így az igazi. Tehát a 2014. december 6-ai Mikulás kupa díjugrató versenyszámban szereplő lovasok láthatjuk, és köszönjük szépen, gratulálunk az eredményeinknek, csak így tovább. Találkozunk a következőn. Maradjatok szívvel.